Ja. Ja. Ezt már akkor fel fog menni Facebookra? Ja. Oké. Raj vagy! Kinek szóltál be? Nem tudom. Ilyen! Oh. Ott egy fekete figurás, látok? Nem. Ott van a fejem. Gyere ide. Gyere, Rigocska, gyere ide. No, gyere ide. Lápos. Na, jön ez. Na, gyere közelebb, gyere. Nem bászunk. Na, gyere még közelebb. Puss ide. Yeah, Limbo. Rossi van. Hú, az elrepít. Hát az elszállt, Vivi. Afrod. Valami közbeszólás? Ja, afrod van. De mi van? Lefogyottam, mint cseszet. Nézzük, hogy ki jön, be tudod szólni. Ja. Olyan fasza! Raj vagy! Most ennyire tudom. Ja, tudásos beszólásunk. Ó, mi meg lehet, hogy a saját apámnak szóltam be? Amelyik ott ment te? Meg lehet. Neki van olyan hülye pulcsia. Szerintem, sőt, biztos, mert ott a bátyám. És apám lehet, hogy ott ment el, és megpiszkálja a hajat. Hol? Ott megy. Ennek a más. 3 óra, hogy Csaba. 1, 2, 3. Várjál, Pocsmar felé megy? Vagy le a ház? De, 1, 2, 3. Csaba! Raj vagy! Ide nézz bé, raj vagy! Ember! Raj vagy! Puki! Puki! Én mikor majd hallhatom, és akkor majd megkérdezed tőled, hogy sokat szadugod. Ott az autósok. Raj vagy! Winchester! Lefegyett a Winchester! Helyes csákok, fúj, dehogy is. Ulala! Vivike szerelmes lett. Kibe? Na, Vivi kis interjú, ki volt szerelmes. Kibe? Tudom, hogy valaki ebben. De olyan helyek most láttam, hogy ulala. És azt én nem, egy napot mondtam azok, és ennek szóltam be, hogy raj vagy. Autó! 3, 2, 1. Raj, vagy, tia! Nem ütegetett vissza. Hát nem. Ja. Ez nagyon volt. Azt hiszem már annyi. Nem. Még nem. Nem. Még nem. Ja. De mi ne, hülyeskedjék. Szokásos Csatrazás. Nekem az a szokásos beszólásom, hogy raj vagy. Ennek az ablaka nyitva van, hogy beszélünk. Beszélünk neki szólni, jó van, tudod? Oké. 1, 2, 3. Raj vagy! Ezek is van néztek. Ide jönnek, és akkor ott van apám. Ott. Jaj, Majd ilyen. apa is. Ne. 3-ra. Az, hogy Csaba bácsi, te meg az, hogy apa, jó? És hol van? Ott van. Majd én nem látom, olyan, hogy kezdve menni. 1, 2, 3. Csaba bácsi! Csakalom! Szia! Raj vagy! Jó! Azt mondta, hogy mindenki nem lesz a jókaiba. Buli lesz. Nem már, engem kihagynak. Apukád is benne lesz a Facebookban. Nem baj. Híres az apukád. Nem baj az. Nincsen fésze. Nem jön semmi helyes pasi. Tegnap annyian jöttek, mert ott, nem ott, jó van, buli van, amelyikben, és ezért jöttek csávószor. Jó piszkálni? Csak kérdés. Autó. Csak nézzük el, hogy... Otto. Toba. Lehet, hogy így van, nagyon még nem vagy. Elférez. Ulala. Menjünk egy. Autó. Mi van? Mit van? 1, 2, 3. Raj vagy! Rajok vagy. Inkább legközelebb rajok vagytok. Ha többen lesznek, jó? Oké, ezek is többen voltak, de XD mennek buliba. Ilyenkor napon kell belőzni. El vagy? Igen. Nyomassam el zenét. Oké. Majd mindjárt bekapcsolok, én akarok kapcsolni. Mutass meg a nézőknek. Ne ilyen a box. Mit hallgatunk az agudja? Az a izé buszta. Belehalok ott most. Utána majd ezt. Mit ezt?
Plazma? Nem, dehogy fúj. Ja. Kedvenc számom. Vegyük le, jó? Ezt vegyük fel. Max. Kiképzünk a világ nekem, keresem benne még a helyem. Nem látom tisztán a holnapot, lehet, hogy ebben én ma még belehallom. Félig tett boharat az asztalon, ha úgy tartja kedvem, néha beleiszom. Szóljál ma egyszer véletlenül, tisztán egy másik életben. Amikor azt hiszem, hogy nincs, ami megállít, de tudom, hol esik a maga fajta megállni. Becsülöm már, hiszen a morálni nem a gyönyör. Hiába mászok ki mindig, csak az az ötön, nem is nekem már, és mégis vártam a vitáig. Nem egy a fennek hallgatják a filmálni, húszom az árral, és hiába le. Kirakozzunk! Van kirakozzunk. Társasozzunk. Tudom már, mit csináljunk. Parbizzunk. Ó, bocsi. Kiskoromban az összesnek leszettem a fejét, és kidobtam a kukába. Nincsen baj. Látom messze a fal az életára, én csak tovább hívom a dal, nem tudom, hogy ez volt a megundom, de még egyszer csak megérni. Jaj, egy kis passzol. Hoppácsi! Dobtam csét, ott van. Itt vagyok, Sanyi! Csonálj! Itt vagyok, Sanyi! Szia! Miki, csinálj! Ó, de mit csinálsz? Vagy hol vagy csinálj? Bazd meg, ennek nem volt mit mondani. Nem volt mit mondani. Ja. Ennek nincs itt van. De mit is kell? Ja, rajok vagy. Hogyha meg benne a kucska. Kimegyünk ide az utcára kicsit? Ja. Azt állítsuk meg? Nem. Kicsit a hét. És persze. Barom. Barom, az ki. Barom. Nagyon barom. Várjál! Kocka vagyok. Jó, kocka vagyok. Na, megyünk is. Utat. Gyere, balon, vagy mi balon? Hol? Jó, írtam a hémizsra. Akkor nem írva. Ott a Framis! Megyünk, Fagyi. Apucika meg fog verni, és még másik lábuk ki. Number. Elfogjuk általán. Megtett volna a zene is. Number. Mondjál valami. Mit? Azt, hogy írtam Noémi Péter. Most hülyéskedjünk azt, hogy hogy ide kell állni. Hallod, Vivi? Nem, Vivi, hogy ide kell állnod, és el kell mondanod az adataidat. Ja? Dehogy is. Na, Nem. akkor itt mondod. Nem. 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 Már 9 percig, tehát még egy perc, csak a 10 perces lesz. De az nem mint tudsz fölmenni a Facebookra. Miért? Na, nem. Fel tud menni biztos. Ja. Ez is benne lesz. Nem baj. Jó van, biztosan. Oké, köszönjük-e. Aloha! Na, adiós. Barát. Rajok vagytok! Lefogyott a Winchester. 3-ra, jó? 1, 2, 3. Rajok vagytok! Sziasztok!